Próbálunk leginkább a természethez igazodni, és azzal együtt dolgozni. Mielőtt ide jöttem volna, azelőtt így különösebben a kézműveskedés nem nagyon érdekelt. Néptáncolni, népzenélni, énekelni, azelőtt is énekeltem. Édesapám meg bátyám, ők ilyen nagyon kézműves emberek, vagy ilyen alkotók. És hát mindig láttam, hogy miket csinálnak, de úgy nem igazán foglalkoztatott, még nem eljutottam idáig, aztán én is így belecsöppentem, és kedvet kaptam ehhez az egészhez. Hát nagyon megfogott ez a légkör, a közösség, ahogy itt az emberek egymáshoz viszonyulnak, és beszippantott, és nem tudtam ettől elszakadni. És akkor úgy voltam vele, hogy jó, akkor eljövök ide bőrösnek, és akkor legalább lószerszámokat is tudok magamnak majd csinálni, meg különböző használati tárgyakat. Én lókiképzéssel, meg terápiás lovagoltatással szeretnék majd későbbiekben foglalkozni, és célom, hogy minél több mindent ehhez meg tudjak magamnak csinálni. A különböző iskolai programok, akár itt iskolán belül vagy kívül, azok azért nagyon meghatározóak, mert rendkívül össze tudják rázni a csapatot, és olyan élményt adnak, amik egy életre szólnak. Nagyon jó érzés, hogy többen csinálunk valami hasznosat és jót, ami nem csak nekünk kielégítő, hanem a többieknek is, vagy akiknek át akarjuk adni, azoknak is. Egy felemelő érzés volt, hogy igen, én megkaptam, és nem csak akár a pénzre való pénzre nézve, mert nyilván az is csomó mindenben segít minket, hanem az is az, hogy valószínűleg nem véletlenül választottak ki téged a tanárok, és hogy tényleg te ezért tettél valamit, és hogy jó úton haladsz, jó, amit csinálsz. Olyan éles nyelve volt, hogy az mikor megpengeti. A békesség a közeléből fejvesz felmenekült, és neki pergett a nyelve, mint kecskebogyó a égen. Én későbbiekben egy tanyán szeretnék élni, mint hogy későbbiekben is, ahol minél több mindent meg tudok nekem magamnak csinálni, ez legyen akár a bőrtárgyaktól a zöldségtermesztésig, az állattenyésztésig, akár a házépítésig, és egy olyan közösségben, ahol mindenki összetart, és mindig lehet a másikra számítani. Olyan szabad az ember, és azt érzi, hogy neki nem mondhatja meg senki, hogy mit csináljon, hanem itt tényleg saját ura. Főképp szeretném, hogy legyen egy tanyám, ami szép, és így minél több mindent megcsinálni magamnak, de szeretnék bőrözni is, bár azt főképp kiegészítésképpen szeretném, hogy így a családnak, barátoknak, akár kisegítésképpen, hogyha így akár a lovazásból nem tudnék megélni, mert főképp gyerekekkel is szeretnék foglalkozni, hogy a terápiás lovagoltatáson keresztül, ahol segíthetek minél több gyereknek, mert sajnos minél több gyerek szorul fejlesztésre.